Kárpátalján születtem, itt élek, itt dolgozom, itt nevelem a gyermekeimet. Büszke vagyok arra, hogy egy olyan vidéket mondhatok hazámnak, amely mellett a honfoglaló magyarok sem tudtak elmenni. Lenyűgözte őket a táj gazdagsága, és itt maradtak. E vidéken minden megvan, mi testnek és léleknek szükséges. Csak néhány száraz statisztikai adatot említve, elmondhatom, hogy Kárpátalja 4 EU-s országgal határos, s ráadásul nálunk található Európa közepe. Sűrű folyóhálózatának köszönhetően a vízhozam eléri a 400 millió köbmétert. 460 ásványvízforrással rendelkezünk. Területének 3/4 hegység, 55%-a erdő. Gyönyörű várak, kastélyok, templomok mesélnek az elmúlt évszázadokról. Minden kőben megtalálható őseink lábnyoma, intő üzenete, bátorítása és példaértékű élete. Aztán ide sorolnám a helyi gasztronómiai különlegességek felejthetetlen ízvilágát, mely a több nemzetiség együttélésének eredménye. S ha már a több nemzetiség együttéléséről van szó, el kell mondjam, hogy egy kárpátaljai ember talán legjellegzetesebb vonása a békeszerető elfogadás. Ha Kárpátalja nem lenne, a világ szegényebb lenne egy Bartók Bélával, egy Munkácsi Mihállyal, vagy egy Fedák Sárival. E vidéken megvan minden, mi testnek és léleknek szükséges. Mégis azt hangsúlyoznám, hogy számomra azért a legszebb, mert saját. Soha nem unalmas, mert nem csak a látvány érint meg, hanem ami mögötte van. Olyan ez, mint amikor egy embert akkor tudunk igazán szeretni, amikor belső értékeit is megismerjük. Kárpátalja a legfontosabb és legszebb, mert folytonos kapcsolatban vagyunk vele. Hozzáfűződnek legtitkosabb érzelmeink, legmerészebb álmaink, legféltettebb vágyaink és talán legmélyebb gyászaink is. E vidéken megvan minden, mi testnek és léleknek szükséges. S ha valaki mégis itt hagyná a kincseket, azt nem teheti másképp, mint elhakítva a ragaszkodás szavát, megszüntetve az ölelést, egy tátongó űrrel indul útnak, melyet betömhet valami mással, de nem biztos, hogy érdemes.